Keresed, Santi, keresed! Keresd! Ne hagyd neki békét! Keresed! Tapi is keres! Minden kutya keressen! Nézd, nézd, hogy pakolja! Sonti, fönt leszel a YouTube-on. Figyeljél mama úgy távolra. Nehogy valahol meglógjon. Ott ment. Bassza meg az a... Megfogta. Csonti megfogta. Húzzá! Keressétek, fogjátok! Állj ki a képből! Húzzátok! Három kutya húzza! Húzzátok! Húzzátok szétszoros patkányt! Csúcsú is húzza! Csúcsú is fogja a pockot! Tapika élet!